Kész vagy. Hogy lehet, hogy ez ennyire nem fáj? Hát látod. Gyertek velem szeptumot szuratni. Szörnyű napom volt, rohantam össze-vissza egész nap, idegeskedtem, úgy voltam vele, hogy most szuratok egy piercinget, és szembe jött egy 3000 forintos piercing akció az Eleven Parkba, vagy mi ez? Nem Eleven Park, Eleven Centerbe, ahol életemben nem voltam, de most meglessük. Hello! Sziasztok! Félek. Fel fogok nyúlkálni egy kicsit az orrodba, egy nagy levegőt szeretnék kérni, hogy bent tartunk. Szuper, kicsit betúrkíjazok, kiszedjük a sok-sok fikát. Véncelek, nem volt fikás. Dehogy nem. Már vettek levegőt? Ja, jó. Még sír, még felnyúlkálok, megnézem az anatómián. Oké. Van hátjád, gyere csücsenyi lesz. Mert van, akinek nincs. De nagyon ritka, de van, akinek nincs. De nagyon vékony és nagyon megcsinálni. Emelt fel kellek így a fejedet. Még. Tök faszad. Okés. Na, az lesz a következő feladat. Döntsd vissza magad, hát nyugodtan. Oda fogok készülni, aztán nagy levegő kifújás fogok kérni, amit a csinálni, jó? Már a csinálás jön? Ez így van. Úristen! Gyere, dob hátra a fejedet. Sírni Kicsit fogom. így behelyezem az arcod, hogy fordíts erre kérlek, engedd legyen egy picit az álladat, és még egy picit tokás is nyugodtan, egy picit fejedbe mehetod. Jó, tökéletes. Oda fogok készülni, aztán nagy levegőt kifújás fogok kérni. Oké, bocsánat, nem Semmi rántom baj. majd el a Semmi fejem, baj. Jó, viselkedek, csak fel kell készülnöm. Nem baj, mondj el mi atyánkat. Valamit? Kérhetek a számba? Szádba. Igen, hogy így harapjak Harapjál rá. rá. Igen, Tudok adni egy papírt. az tökéletes. Tessék. Bocsánat. Ezzel utána meg is tudod törölni a fejlődet. De esküszöm, neked nem fog egyben fájni. Jó. Ha fájni fog, megüthetsz. De hogy itt meg? Vagy? Na gyere, dob hátra a fejed. Kicsit így hajtsd lejjebb a fejed akkor, és egy picit így, szuper. Oda fogok készülni, nagy levegőt kifújás fogok kérni, amikor csinálom, jó? Megfoglak fogóval, nézd, így lehúzom ezért. Itt van, amikor megakad, itt van a hártya rész. Kicsit így megtúrkálom még az orrodat. Egyenesen álljon benne. Megnézem, oda készülök, nagy levegő, kifújok, ennyi volt. Fájt. Na, erről beszéltem. Lefogást nem kell megijedni. Na, nagyon rossz volt. Tényleg? Nagy levegő, kifújjuk, szuper vagy, benn van már az ékszer is. Már csak a bulyót kell rácsavarni és kész is vagyunk, jó? Minden rendben?